A műsor együttműködő partnere az Ázsia Center. Műsorunkat a home office megoldásokat segítő digitális távmunkacsomag forgalmazója, a HRP Europe Kft. Támogatta. fortinet.hrp.hu. Tisztelettel, szeretettel köszöntöm kedves nézőinket. Örvendek, hogy ismételten velünk vannak a Hír Érték című műsorban, és szívből remélem, hogy ezúttal is mind a hír és mind az érték minőségének eleget teszünk. A téma, amelyet ma felvállaltunk közösen, az a 2021 évre Báthori István Erdély fejedelemre való emlékezés, és a 2021. év pedig így az emlékévünk lesz Báthorira emlékezve. És hogy lengyel vonatkozásai vannak ennek, éppen ezért egyrészt köszönöm Lengyelország képviseletében, és főleg a Lengyel Intézet igazgatójaként. Nagyon szépen köszönöm Joanna Urbanska asszonynak, hogy elfogadta a meghívást, és az emlékév, tehát a 2021 Báthori emlékév kezdeményezőjét nagyon szeretettel köszöntöm, úgyhogy Okos Márton urat most már tényleg örvendve fogadom, és örvendek, hogy elfogadja a meghívást, hogy jeles emlékéveknek a kezdeményezője, és hogy most a lengyel-magyar barátságra is utalunk, ez meg különösen kedves. Honnan az indítatás? Jó napot kívánok! Úgy gondolom, hogy a Szent László évnek egy méltó folytatása lenne a Báthori emlékév, hisz Báthori Istvánt 450 éve választották Erdély fejedelmének, és ez alapos szolgáltat arra, hogy a jövő évet, 2021-et Báthori emlékévei nevezzük ki, Báthori emlékévet hirdessünk meg. Na most a Báthori emlékév meghirdetése, ez idáig rendben van. Melyek azok az igazi nagy dátumok, amelyeket ön annak idején megjelölt, hogy a magát ugye választott erdélyi fejedelemmé minősült Báthori, de ugyanakkor nézzük meg, hogy mi minden a lengyel vonatkozásába csatlagott, hisz 445 éve, 1576-ban tette el a lengyel királyi esküt Báthori Wawelben. Báthori István az a erdély fejedelem, aki egyben Lengyelország királya is lett, egyik legnagyobb királya, és úgy gondolom, hogy méltatlanul mi magyarok keveset tudunk róla, sokkal többet kéne tudjunk, hisz 1575. december 14-én választották Varsóban, a Varsói Országgyűlés választotta meg Lengyelország királyának, és a következő évben 1576. május 1-én tette le a Wawelbe a királyi esküt, és ő az a lengyel király, aki Lengyelországot megerősítette, keleti szomszéda rettegett Iván fenyegette akkor Lengyelországot, és visszaszerezte a Lengyelország területeit, tehát Lengyelország szempontjából egy igen jelentős uralkodó tisztelhetünk benne. Ugyanakkor 1581-ben, tehát már Krakkóban, ott székelt, miután elment Erdélyből, többet nem volt alkalma visszajönni, Erdélyben látogatóba sem, viszont nem felejkezett meg Erdélyről, sőt mindvégig az erdélyi fejedelmségét is megtartotta, miközben bátyja Báthori Kristóf volt az erdélyi vajda, és 1581-ben Kolozsváron egyetemi rangú iskolát alapított, amely mind a mai napig fennáll. Tehát több évfordulót is köthetünk az ő nevéhez jövőjükben. Ahogy hallgatom önt, megerősödik mindig bennem, hogy milyen régóta van ez az elkötelezettség a lengyel-magyar barátság iránt, és kutatja, szervezi a történelemben azokat a jeles pontokat, amelynek nem ürügyén, hanem alapján jó emlékeztetni a mi történelmi tanításunkat, vagyis a történelem oktatását, és egyáltalán, ha már történelemről van szó, akkor ott számos művészeti irányzat, számos nagyon szép emberi példaérték megjelenik, amely ebben a rendkívül zajos és mondva csináltan is zajos világban pont arról viszi el a figyelmet,
az erőgyűjtést, a példaértéket, amire nagyon nagy szükség van. De miután lengyel-magyar vonatkozásokról van szó, most ebben az esetben kifejezetten a Báthori emlékév megtartásáról, ezért tisztelettel kérdezem Joanna Urbanska asszonyt, hogy miután tényleg nagyon fontos nekünk a két népnek a barátsága, megerősítés egymás által, hogyan fogadták ezt a nagyon szép nemes kezdeményezést Okos Márton részéről? Legelőször is köszönöm szépen a lehetőséget, nagyon megtisztelő, hogy itt lehetek önökkel. Olyan óriási és nemes kezdeményezés alkalmából, mint amelyet most Okos Márton úr fölvázolt az ön segítségével. Természetesen nagy örömmel és nagy hálával fogadtuk el ezt a kiváló ötletet, hogy Magyarországon is megünnepeljük a mi, mondhatnám, a legnagyobb királyunkat, amely csak uralkodott a lengyel királyságban. Hozzáadnám, hogy számos érdeme mellett Báthori Istvánnak volt még egy nagyon emlékezetes tette a lengyel kultúra területén. Itt Márton említette a kolozsvári egyetemet, akadémiát alapított, akadémiát akkoriban. Vilniusban alapította Báthori István akadémiát, amely az egyik legmagasabb színvonalú felsőoktatási intézmény volt egészen a második világháborúig. Úgyhogy az ő nevéhez fűződik ez a nemes tett is. Emellett módosította a lengyel hadsereget magyar módra. Úgyhogy neki köszönhetjük, hogy Lengyelország a 16. században még mindig nagy hatalomnak számított, és erősítette a baráti viszonyokat, hát akkoriban Erdéllyel, mert ugye Magyarország nagyon nehéz helyzetbe került akkoriban, de szerintem ennek a gyümölcse most is érezhető, ahogy ön is említette, hogy a mi barátságunk ezer éves legalább, hanem gazdagabb hagyománnyal bír, és olyan személyiségek, mint Báthori István, óriási szerepet játszottak abban, hogy még mindig érezhető ennek a hatása, hogy milyen szoros kapcsolat köt minket össze. Igazgató asszony kedves, annyira meghat, ahogy mondja, mert annyira emocionalitással, annyira érzéssel. Ő volt az egyik kedvenc királyom, lengyel királyom tulajdonképpen, mert nem csak azért, mert magyar természetesen, ennek is van szerepe, hanem valóban nagy formatumú személyiség volt, nem csak maga korában, hanem úgy egyetemes dimenzióban is. Nagyon szépen fejeztek, ugye az én királyom. A mi királyunk volt, igen, mi választottuk akkoriban, természetesen ennek ára is volt, és ehhez fűződik egy ilyen anekdotikus helyzet, hogy a felesége, ugye Jagella Anna, nem volt akkoriban a legfiatalabb és a legszebb hölgy elvileg, és ez volt a királynak, a magyar királynak az ára, hogy uralkodhatott Lengyelországban, úgyhogy olyan kicsit viccesebb oldala is van a helyzetnek, de természetesen ez csak ilyen anekdotikus hozzá. Johanna kedves, sajnos ugye az uralkodó házak, pláne a történelemben ki kivel és hogyan házasodik, itt sajnos ugye nem mindig azok a etikai, meg ha úgy tetszik, látvány értékek tudnak érvényesülni, de hát ez is érték, mivel tudva levő, hogy áldozatokat kell hozni, és ebből a szempontból férfiként Báthori István áldozatot hozott a lengyel nemzet érdekében, hogy tűrte a boldogtalan házasságot. Én nem ismerem, ugye, és ne ismerjük ennyi időtávlatából magát a házasság napjait, és intézményt ebben a összeforrásban mi anekdotizálni, vagy éppen mondani, de egy biztos, hogy megerősödött a lengyel
királyság, a hatalom megerősödött szó szerint, bár meg kell mondjam, hogy én amikor Lengyelországban voltam, én annyi szép lányt láttam, és annyi szép fiatal hölgye, de... Neki nem volt szerencse. Okos Márton már mosolyog, mert tényleg szépek a lengyel nők, úgyhogy én nem véletlenül említettem azt a helyzetet, igen, mert mélységesen sajnálom, hogy ebből a házasságból nem született utat. Gyermek, igen. És ez volt a legnagyobb, hát szerintem, tragédia, hogy nem véletlenül nem lett utadja Báthorynak. Minden esetre nyilván, hogy két embernek a magánéletében ez nem volt annyira kedves és szép, de össze tudtak fogni. És ennek a szenvedélyes összefogásnak nagyon szép eredménye lett Lengyelország és Magyarország vonatkozásában. És ha egy picikét a régiókat említem, azért Erdély, Székelyföld is nagyon boldog, egész biztos vagyok benne, és a maga történelmében szívből remélem, hogy történelmet tanító kollégák ápolják is az elszakított területeink történelem tanításában, ami egyébként az utóbbi időben egyre nagyobb összefogást igényel, hogy román és magyar történészek is új történelemkönyvet írjanak. Szívből remélem, hogy lesz valami. Parancsoljon, Márton! Magam is remélem, hogy ez az emlékév Erdélyben hozzásegít ahhoz, hogy a románok is felfigyeljenek, illetve méltó helyre tegyék Báthor Istvánt, hisz a Kolozsvári Egyetem, amelynek alapítója, most már hál' Istennek egy olyan rektora van a jelenlegi Bábesbolyai Tudományi Egyetemnek, aki elismeri, hogy Báthori volt az alapítója, sőt most már az egyetem címerébe vagy jelképébe bekerült az 1581-es év, tehát ez egy óriási eredmény. Köszönjük. És még ide tartozik az, hogy ugye nem csak a Kolozsvári Egyetem és az igazgató azt említette a Vilnius Egyetemet, de ugyancsak alapítójának tekinti Báthor Istvánt a Szegedi Tudományi Egyetem, ugyanis Trianont követően a Kolozsvári Egyetem egy része, hát az akkori politikai helyzet, román megszállás követően el kellett meneküljön, és Szegeden folytatta az egyetemet, úgyhogy a Szegedi Egyetem is Báthorit tekinti alapítójának, tehát ott is találtam olyan címert a Szegedi Egyetemnek, hogy ott van az 1581-es év. Tehát mondhatjuk, hogy három egyetemnek az alapítója, és visszautalnék itt igazgató asszony, a Vilniuszi Egyetemet említette, ugye az volt az első Baltikumi Egyetem, amelyet Báthor István 1579-ben alapított, és az egyetem falán, udvarán lévő falon egy emléktábla van, amely emléktáblán az alábbi szöveg olvasható, latinul, de én magyarul fogom olvasni, amelyet nem más mondott Báthor Istvánról, mint Marcin Krommer, Lengyelország hercegprimása. Tehát akkor ez az idézet Báthor Istvánról, Marcin Krommertől: a templomban több volt, mint pap, az államban több volt, mint király, a csatában több volt, mint katona, a közszabadságának védelmében több volt, mint polgár, a barátság ápolásában több volt, mint barát. Azt hiszem, hogy a kortárs, aki ilyennek látta, és aki ráadásul egy érsek volt, Lengyelország érseke, hát ennél nagyobb elismerés, és hogy ma egy magyar emberről, Báthor Istvánról, Vilniusban, ez ott áll az egyetem emléktábláján, azt hiszem, hogy ez mindennél többet mond, és én szeretném, ha annyit még megérnék az életembe, hogy ez a felirat így latinul, ahogy Vilniusban van, talán a Kolozsvári Egyetemre is felkerülne. Ennek a történetnek van egy szép oldala is, mert Márcin, ez Márton a névrakana, Márcin, ez Márton le, úgyhogy ön lesz, igen, ennek a nemes kezdeményezésnek a fajtatója, ugye, aki tovább viszi. És hát, Joanna kedves, nyilván, hogy az ön lelkében most túl a hivatásom, mindig megjelenhetnek olyan epizódok vagy történelmi
momentumok, ami a maga idejében nem momentum volt, hanem meghatározó esemény. Mi minden jut így eszébe, és ahogy itt felkészült, hogy jön hozzánk, mi minden futott végig úgy önben, hogy a tanulmányai alapján az emlékévre való tekintettel mi mindent tud kiegészíteni a Márton által elmondottakhoz, illetve mire hívja fel a figyelmünket, ami esetleg nekünk nem volt annyira egyértelműen homloktérbe helyezve az oktatásokat. Nem feltétlen rá oktrojálom az oktatásra, mert egyéni kezdeményezés is lehet, de biztos vagyok benne, hogy vannak hiányaink. Hát ez gyönyörűen fogalmazta meg, hogy én csak kiegészíteni tudom Márton, úgyhogy biztosíthatom, hogy mi teljes mértékben támogatni fogjuk a rendezvényeket, az összes ötletet, amely biztos vagyok benne, hogy még születik a Kozsa Márton fejében, hogy lehet még jobban megünnepelni ezt a kiváló jubileumot, azt a kiváló alkalmat, és a Lengyel Intézetben is fogunk, természetesen a lehetőségeknek megfelelően, remélem, hogy a jövő év már több lehetőséget teremt nekünk arra, hogy csináljunk nyilvános rendezvényeket, de ha nem, akkor bármilyen más formában, akár virtuális szférában is fogjuk ezt méltó módon hangoztatni, hogy milyen nagy szerepet játszott Báthori István a lengyel történelemben, és azt mindenképpen szeretnék kidomborítani, hogy a lengyel köztudatban, a lengyel közösségi emlékezetben nagyon-nagyon élénk az ő emléke, és nem csak nekem az egyik kedvenc királyom, szerintem nyugodtan kijelenthetem, hogy a honfitársaim az egyik legjobb uralkodónak tartják. És hálával tartozunk a magyar népnek, hogy ilyen módon gazdagította Lengyelországot. Mint említettem, Szent László Krakkóban született, lengyel hercegnő volt az édesanyja, Magyarország királya lett, és Erdély védőszentje. Így mi megköszönjük Lengyelországnak, hogy nekünk egyik legnagyobb vagy legnagyobb királyunkat adta, és Báthori István az, aki Erdélyben született, Erdély fejedelme volt, aztán Lengyelország királya és Litvánia nagyhercege. Tehát ez is mutatja a kölcsönösséget, hogy mi ezer év óta annyira össze vagyunk kötve a legkisebb embertől egész az uralkodóig, hogy ezt semmi sem bonthatja meg, és én magam nagyon örülök ennek a kölcsönösségnek. Ugyanez mutatja, hogy Szilásom Jón, hisz ezt a Báthori emlékévet közösen hirdette meg a Báthori BEM Hagyományőrző Egyesület, illetve a Szilásom Jói Báthori István Alapítvány, amelynek az elnöke dr. Szeiman Péter, aki egyben az EMKE elnöke is Erdélyben. Tehát ez is egy biztosíték arra, hogy egy sikeres emlékévet fogunk tudni megvalósítani. Most már a lengyelek támogatása az adott. Itt hallottuk az igazgatóasszonytól. Erdélyben reméljük, hogy ezen a vírus járványhelyzeten valahogy jövőre csak túl leszünk, és akkor nagyon sok szép rendezvényt tudunk szervezni. És szeretném felhívni a figyelmet a Szilásomjón lévő Báthori várkastélyra, hát már sajnos csak a romjai vannak meg, azt nagyon meg kellene menteni. Szilásomjón már több mint 28 éve, minden évben Báthori születésnapja évfordulóján emlékünnepséget szerveznek. Most már odáig jutottunk, hogy például három vagy négy éve rendszeresen részt vesznek Lengyelországból is, például a Varsói Huszár Alapítvány hagyományőrző egyesületbe tartott különböző előadásokat, városromot, csatajeleneteket, és tovább sikerült továbbfejleszteni, tovább lépni Szilásomjón, és ott Szilásomjón nem csak Báthori István született, hanem BEM József, amikor Erdélybe érkezett, Szilásomjón állította fel a főadi szállását, és akkor úgy gondoltuk dr. Szeiman Péter elnök úrral, hogy hát Szilásomjón legyen Erdélyben a lengyelek úgymond főhadi szállása, ha már ilyen jeles emberek megfordultak ott, és a tavaly sikerült Boldog Jerzy Popieluszkónak egy kopjafát állítani, hisz Jerzy Popieluszkó az a plébános, aki valamennyinkért szót emelt akkor, mikor mi ott Erdélyben, Romániában nem szólhattunk, vagy nem mertünk
megszólalni, és Jerzy Popielusko egy kicsit sorstársa annak a Pálffy Gézának, aki ugyanúgy, Pálffy Géza plébánosnak, aki ugyanúgy 1984-ben lett a Securitate áldozata, mint Jerzy Popielusko a kommunizmus áldozatának. Tehát így próbáljuk minden jobban összekötni ezt a magyar-lengyel kapcsolatot a jelenbe is, hisz a múltban nagyon gazdag, és még Bátor Istvánra hadd utaljak, hogy ő az első uralkodó erdélyi fejedelem, és egyben lengyel király, aki megvalósítja Erdély és Lengyelország personál unióját, és hogy hát mekkora volt akkor Bátor Istvánnak a birodalma, ugye útlevél nélkül lehetett utazni Dansztól, Varson, Krakón, Kolozsváron át egészen Brassóig, vagy mondhatnám Vilniustól Lembergen át Vilnius, Grodno, ahol meghalt, ami ma Fehér Oroszország, Lembergen át, ami ma Ukrajna, egészen Gyulafehérvárig, ugye, amely az erdélyi fejedelemségnek a székhelye volt. Csodálatos volt ez a visszaidéző emlékezés az ön részéről, tehát az ön életében kiemelkedő szerepet és feladatot kapott, méghozzá önként vállalt feladatot, a lengyel-magyar barátság ápolása, nem akármilyen okoknál fogva, hanem mindig pontosan tisztelettel megválasztva azokat a tényezőket és a jelenből a jövő felé mutató fontos eseményeket és személyeket, akik hagyományait őrizve igenis lehet céltudatosan a jövőt meghatározni, most különösen a lengyel-magyar barátságot illetően. Jóna kedves, mi minden kiegészíteni valóban Márton által elmondottakhoz, mert biztos, hogy van önben. Természetesen, legelőször is az, hogy Márton, ahogy önök is most megtapasztalhatták, felbecsülhetetlen szerepet tölt mostanában a lengyel-magyar kapcsolatok ápolásában, megerősítésében, főként az Erdély tekintetében, de nem csak természetesen, de ez hiányzott, egy ilyen hiánypotló szerepet most vállalt. Egy helyesbítés, hogy Popielusko atya nem volt plébános, szerint pap volt, de természetesen ez nem változtott a dolgon, és az, hogy Okos Márton olyan kiemelkedő személyiségeket ünnepel itt Magyarországon, illetve Erdélyben, mint Popielusko atya, Boldog Popielusko atya, vagy Pilecki lovassági kapitány, aki meggyőződésem szerint nem sokára is boldog lesz, hanem szent, hivatalosan is, mert a köztudatban az. Ez valóban a legnagyobb tiszteletet és csodálatot követel Márton számára, és önök számára, akik ebben a kezdeményezésben támogatják. Úgyhogy ez valóban számunkra nagyon fontos, és nagy hálához kötelez minket. Jön a kedves, megerősítő minden gondolata, minden kimondott gondolata, hogy igenis az igaz történelmet igaz erővel és elkötelezettséggel illik és kell a mai napig és a mai naptól folyamatosan ápolni, mert szükségünk van ebben a világban egymásra. És mindaz a szeretet és tisztelet, ami a két népben folyamatosan nyomon követhető, azért én is szeretném megjegyezni. Tényleg Mártonnak a kezdeményezőkészsége, hozzáteszem, felkészült kezdeményezőkészség, amikor emlék éveket próbál, és sikerült is neki keresztül vinni, akkor ebben az is van, hogy ha ő nem volna, másik oldalakról ki volna kezdeményező. Önök viszont olyan tisztelettel és szeretettel, szinkronban vesznek részt, hogy az együtt megalkotott kezdeményezés nagyon nagyon-nagyon csodálatos dolog, és sajnos én a nagy köszönéseken kívül tisztelettel ez iránt, az elkötelezettség iránt, miután nagyon kevés időnk van, én azért ezt az egy percet önöknek szeretném így föladni, hogy mi az üzenet, mi az invitálás 2021 Bátor István emlékév, Erdély fejedelemnek az emlékévét megünneplendő parancsolj. Bátor István által felmutatott értékeket próbáljuk meg továbbadni.
Elsősorban gondolok itt az egyetem alapítása, a kultúrára, hisz a kultúra az, amely összeköt bennünket, és azt keressük mindig, ahogy a lengyel és a magyar nép azt kereste, hogy mi az, ami összeköt, a keresztény gyökerek, a múltunknak a tisztelete, és Bátor István segítségével, aki három országnak volt úgymond az uralkodója, remélem, hogy nem csak a visegrádi négyek, hanem a lengyel kezdeményezés, a három tenger kezdeményezésben is sikerül a jövő évben ezt hát kifejteni, kibővíteni. Köszönöm szépen, jó hát, annak, kedves. Hát a szerepünk szerint, kiegészítő szerepünk az lesz, hogy ennek a gyönyörű kezdeményezésnek adunk valami kulturális keretet, rendezvényeket fogunk szervezni, leginkább a fiatal generáció számára, mert hiszen, ahogy Márton is elmondta, tovább kell vinni ezeket az értékeket, és ki másnak, hanem a gyerekeknek. Úgyhogy különös tekintettel fogunk arra törekedni, hogy a Bátori István híre eljusson a legfiatalabb generációhoz is. Nagyon tisztelettel köszönöm, szívemből, lelkemből és szívünkből, lelkünkből beszélt. Kedves nézőink, tényleg szép, tartalmas és megható volt ez a mai programunk is. Köszönöm szépen, hogy elfogadta a meghívásunkat Joanna Urbanska asszony, a Lengyel Intézet köszönöm igazgatónője, szépen. Okos Márton úr, a Bátori István emlékév kezdeményezője, egyébként író is. Köszönöm, hogy elfogadta a meghívásunkat mindannyian, viszontlátásra. A műsor együttműködő partnere az Ázsia Center. Műsorunkat a home office megoldásokat segítő digitális távmunkacsomag forgalmazója a HRP Europe Kft. Támogatta. Fortinet.hrp.hu